Köszöntünk titeket megúszós, vagyis 10 perces széderünkön. Most pontosan megmutatjuk, hogy csinálj, hogy emberi idő alatt mégis a hagyományoknak megfelelően tud levezetni saját szédered. Készen állsz? Mi mondjuk, mit csinálj, az áldásoknál és felolvasnivalóknál pedig állítsd le a videót, és olvasd a szöveget a képernyőről. Először is az alapok. Mi az, hogy széder? Azt jelenti, hogy rend. Mert rendnek kell lenni. Ez nagyon fontos. Nem úgy, mint a többi zsidó ünnepen, ami olyan, mint egy zsibvásár. Egy rendes széder 14 lépésből áll. És ebből egyet sem hagyhatsz ki. Gyújtsátok meg a gyertyát! Aztán jöhet az első pohár bor és az áldás! Mielőtt megmossuk a kezünket, nézzük meg, mi minden van a szédertálon. Kemény tojás. Mert a szabad emberek vacsorája előétellel kezdődik. Vagy egyesek szerint azért, mert a tojás olyan, mint a zsidó. Minél jobban főzik, annál keményebb lesz. Sült csirkecomb. Az ünnepi áldozat emlékére. Ezt nem esszük meg. Harószát. Alma, dió, bor keveréke. A malterre emlékezve. Ez amúgy elég jó. Valami zöld, mondjuk petrezselyem, mert ez a tavasz ünnepe. Keserű fű, mert a szolgaság keserű volt. Mondjuk ki, torma, narancs. A közösségen kívül rekedtek tiszteletére. Macesz, azaz kovásztalan kenyér. Az ünnep lényege, hiszen sietni kellett, nem volt idő keleszteni. Beceneve pászka, ha így jobban ismered, sós víz. A könnyek emlékére. Ez nem túl jó. Mártsuk be a zöldséget sós vízbe és áldjuk meg. Az évszakok változására gondolunk közben. A szabadulásunkra. S a könnyekre, amit ejtettünk az úton. Természetesen az egyiptomi kivonulásról van szó. Nem arról, ahogy a széderrel jöttél a 4-es-6-oson. 3 maceszlap van előttünk, mert például 3 ősapánk volt. A középsőt vegyük ki, és törjük ketté. És az egyik felét dugjuk el. Az lesz majd az afikomán, az utóétel. Mondhatjuk azt közben. Ez a szolgaság a sanyarúság kenyere, amit őseink ettek Egyiptomban. Gyertek mind, kik szeretnétek, egyetek ma velünk. Ma még szolgák vagyunk, jövőre szabadok. Na, kezdjük el mesélni szabadulásunk történetét. De csak miután meghallgatjuk a kérdéseket. Mind a 4-et, hiszen mi zsidók, na, kérdezni azt tudunk. Ez a lényegünk. Nem, de bár. Ez a híres Manistaná. Nem csak 4 kérdés van, de 4 gyermek is. A bölcs, kíváncsi, érdeklődő, elemző. Az ellenszegülő, avagy izgága, kívülről szemlélődő, nem könnyen bevonható. Az együgyű. Ma már inkább úgy mondjuk, más módon érdeklődik. És aki még kérdezni sem tud, vagy nem akar, még idő kell neki, hát figyel, ő ilyen befelé forduló. Na most úgy kell elmesélni a történetet, hogy mind a 4 gyerek el tudja képzelni. Kérdezzenek, érdeklődjenek, legyenek benne a sztoriban, hát ilyen Waldorfos oktatás. Kezdődjék az elbeszélés. Olvassátok fel a történetet. A 10 csapás az megvan, ugye? Ja, hát nem a 2020-as, az old school. A szokás szerint minden csapás felolvasásakor bort csepegtetünk le az ujjainkról. Vérré változtak a folyóvizek, elpusztultak a halak. Békák lepték el Egyiptomot. Aztán tetvek. Aztán vadállatok. Dögvész lépett fel az állatok között. Fekélyek borították az emberek testét. Fúj! Jégeső verte el a termés nagyját. Jöttek a sáskák. 3 napos sötétség lepte el az országot. És végül meghalt minden elsőszülött egyiptomi ember és állat. Para, nem? Dayenu.
Nekünk az is elég lett volna. Ez a dal a szédereste során azt meséli el nekünk, hogy mennyi csodát tett az örökkévaló a zsidókkal, amikor kihozta őket Egyiptom országából, a rabszolgaság földjéről. Most pedig balra dőlve megisszuk a második pohár bort. Utána minden résztvevő kezet mos, és ezúttal áldást is mond rá. A kovásztalan kenyér azt a sietséget szimbolizálja, ahogy kimenekültünk Egyiptomból. Az áldás után a középső maceszbe leszünk balra dőlve. Most jön a maror, héberül a keserű cucc, amúgy torma. Az egyiptomi munka keserűségét szimbolizálja. A széder vezetője vesz belőle, a hárószedbe mártja, és áldást mond rá. Más néven Hillel szendvicsnek is nevezik. Hillel, aki egy nagy jesiva vezetője volt, a szentély fennállásának idején egybefogta a pészachi bárány húsát, a keserű füvet és a kovásztalan kenyeret, és így ette őket. A gyors éttermeket megelőzve ő forradalmasította a szendvicskészítést. Nyugi, már a célegyenesben vagyunk. Már kajásak vagytok, mi? Hát, ez az ünnepi vacsora. A hagyomány szerint ilyenkor sózott, keményre főtt tojást teszünk, ami az előétel. Utána jöhet a normális táp. A vacsora korona ékszere, a desszert. Az igazi a cafun. De sajna azt elrejtettük, vagy elcsente egy gyerek. Keressétek meg az elrejtett afikománt, és ha megvan, megehetitek. Lezárásként áldást mondunk a finom vacsorára, megisszuk a harmadik pohár bort, és hálát adunk. Aztán gyorsan megisszuk a negyediket. Elfogyasztásakor megemlékezünk Éliáhu profétáról és Mirjamról. Kikészítünk nekik egy-egy serleget vagy poharat, és kinyitjuk nekik az ajtót. És legesleg végül. Tuti hallottad már azt, hogy Leshana Haba be Jeruzsálim, vagyis jövőre Jeruzsálemben. Ezzel az énekkel zárjuk az estét, és várjuk a messiás, vagy egy vágyott jövő érkezését. Leshana haba biRushalayim, Leshana haba biRushalayim, Leshana haba biRushalayim, Leshana haba biRushalayim habnuya.